Odáig végigmentél, aztán nyertünk, meg is állhatsz. Ne lőjél meg, ha nem mész tovább fújlak. Ott a végénél ott már megnyertünk. Nincsen semmi. Elől állnak meg. Addig ha elérünk, akkor a végéig? Csak? Igen, nem, itt a zsűri, ez nem. Na húzzás ki! Az az! De nehogy lefékezz! Igen, a jegy. Ó, van. De vajon a köridőkkel is jól állunk? Nem tudom. Na jó. Szerintem jó lesz a futás helyre, hogy visz meg a 8. Megvan a szintidőtök? Megvan. Még mindig van benne. Várjál, nem menj oda túl a felére. Azért valami ízés van benne most. Látod? De ugye nem használtak, lássuk máskor. Nagyra se biva van. Arra! Ez az Olika, ez az, ügyes volt. Még mindig van benne. Isteni volt. Kapsz egy nagy pusit. No. Én meg mondtam Na gyere most már, ládd el ma. Aztán túl sok felé meg... Mennyi van még benne?